Sziasztok! Újra itt vagyunk a Madagaszkárban. Beszéltem, mutatok nektek az új chopperemet. Nemrég vettem. Annyi? 200 forintért? Ja, annyi vettem. 200 forintért. Hát ezzel nem lesz, nem mutatok semmi sok trükköt se. Csak tekerök fel egy oda-vissza kell, kétszer az kész. Ennyi, nem lesz itt nagy dolog. Ezt is remélem olyan sokan lájkoljátok ma, mert ha nem lájkoljátok, akkor nem lássátok olyan barackevést, de a kukorica egykerekezést. Na, mehetünk? Berugom a motor. Most egy olyan lesz, hogy beugrik egy gyerek, gyere gyorsan, testvérem, Bakó, gyorsan csinálj egy ugratót. Állíts fel az ugratót. Na, készült az ugrató. Nézzétek meg, ez egy fasza ugrató lesz. Most így is ugratok, így nincs, hogy csak egy tégla alatt. Na, és ennyi lett volna a videó. Sziasztok!